Kedves televíziónézők, kedves meghívott vendégek, kedves jelenlévők, szeretettel köszöntök mindenkit a mai soros nyilvános ülésünkön. Kérem, hogy a jelenlétet rögzíteni szíveskedjetek. Köszönöm, megállapítom, hogy a 12 települési képviselőből 10 fő jelen van az ülésünk határozatképes. Csákvári Ilona képviselőasszony és Istvánfalvi Dávid elnök úr jelezte ez igazolt távollétét. Az ülés szabályszerű összehívása megtörtént. Kivonatosan ismertetném a napirendi javaslatokat. Ez összesen 26 darab előterjesztés vagy javaslat, amely jelentés és tájékoztató lejárt határidő határozatokról és átruházott hatáskörbe hozott döntésekről. A rendeleti szakaszban az újszülöttek családjának támogatásáról szóló rendeletről tárgyalunk, majd az elmúlt 2025. évi költségvetésről szóló rendelet módosítása következik, amelyet követ a 2025. évi költségvetés végrehajtásáról szóló beszámoló. Ezt követően a rendszerint az ezévi költségvetés módosítása is napirendre kerül. A rendeleti szakaszban tárgyalja a testületi szervezet és működési szabályzatról szóló önkormányzati rendelet módosítását, majd még rendeleti szakaszban a településkép alakításáról és védelméről szóló rendelet, majd a városi piac területén létesített mélygarázsban történő parkolás rendjéről szóló rendelet módosítása zárja a rendeleti szakaszt. Ezután gazdasági társaságaink egyszerűsített éves beszámolója jön sorban Mórhő Kft., Szabadidőközpont Kft. És a Televízió Nonprofit Kft. 13-as napirendként javaslat hangzik el a településterv 7-es számú módosításáról, majd a 9-es számú módosítás új beépítésre szánt terület kijelölése tárgyában, majd a 9-es számú módosításban összefüggő egyeztetési eljárásban beérkezett vélemények elfogadását kell megtárgyalni. Beszámoló hangzik el a 2025. évi gyermekvédelmi és gyermekjóléti feladatok ellátásáról. Javaslat hangzik el a 2026-2027-es nevelési évben indítható óvodai csoportok számának meghatározásáról. Döntünk a versenyképes járások program egyes üteméhez kapcsolódó közbeszerzési eljárás lezárását. Javaslat hangzik el az önkormányzat tulajdonában álló gazdasági társaságok felügyelőbizottsági tagjainak visszahívása és megválasztása tárgyában. Javaslat hangzik el 20-as napirendként a római 3-as számú felnőtt háziorvosi körzet működtetésére vonatkozó személyes közreműködési szerződés megkötéséről. Beszámoló hangzik el a Fehérvíz ZRT részére vagyonkezelésbe átadott ivóvízellátást biztosító víziközmű vagyontárgyak, ez a Mór kistérségi vízművet jelenti, műszaki fejlesztési munkáiról. 22-es napirendként tárgyaljuk a 2025 évre vonatkozó földgáz és villamos energia beszerzésekről. Beszámoló hangzik el az önkormányzat elmúlt évi összesített közbeszerzés tervnek a teljesítéséről, polgármester igénybe vett szabadságáról, polgármesteri tájékoztató és kérdések zárják a nyílt ülés napirendjét. Tisztelettel kérdezem, hogy a napirendhez van-e észrevétel vagy javaslat? Nincs, a napirendről szavazunk. Köszönöm, a napirendet a testület 10 egyhangú igennel elfogadta. Köszönöm szépen. Jelentés hangzik el lejárt határidei határozatok végrehajtásáról. Jegyzőasszony előterjesztésében van ehhez kérdés vagy észrevétel? Nincs, kérem a jelentés elfogadásáról szavazzunk. István, légy szíves. Kicsit nem lehet hangosabbra venni a szavazásra álló időt. 10 egyhangú igennel elfogadva. 2-es napirend, tájékoztató az átruházott hatáskörbe hozott döntésekről, szintén jegyzőasszony előterjesztésében van-e kérdés, észrevétel? Kovács István képviselő úr kért szót. Nekem csak egy észrevételem van, amit
Bevallom őszintén, nagy örömmel vettem észre, hogy itt a klímával kapcsolatos nem is tudom mi ez pályázattal, hogy a 9 pályázóból, vagy a 9 meghívottból 7 móri vagy mór környéki. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó irány, tehát hogy a helyi vállalkozók helyzetbehozása szerintem az önkormányzatnak egy fontos feladata, ezért örömmel üdvözlöm ezeket a neveket, amikkel még sosem találkoztam itt. Köszönöm szépen. Szépen, további észrevételt nem látok, szavazzunk. Tíz egyhangú igennel elfogadva. Köszönöm. 3-as napirend következik. Javaslat az újszülöttek családjának támogatásáról szóló 12/2015. évi május 6-ai önkormányzati rendelet módosítására, amit a pénzügyi és a szociális bizottság tárgyalt. Gintner András elnök úr. Köszönöm, polgármester úr, a Szociális Egészségügyi Bizottság egyhangú szavazásra támogatja a javaslatot. Köszönöm. Bogyó Viktor elnök úr, a szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. A pénzbizottság is megtárgyalt az előterjesztést. Ugye itt a családtámogatást kibővítenénk az örökbefogadott gyermekek után is, és egy rendelettervezet fekszik előttünk, és a bizottságunk is egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Köszönöm szépen. További észrevételt nem látok, a rendelettervezetről szavazunk. Tíz egyhangú igennel a testület a rendelettervezetet elfogadta. Így lehetőség nyílik az örökbefogadott gyermekek után is egy meghatározott ideig a 120 000 forint per gyermek családtámogatásnak a juttatása. 4-es napirend következik. Javaslat a Morvárosi Önkormányzat 2025. évi költségvetéséről szóló 4/2025. évi február 21-i önkormányzati rendelet módosítására, amelyet a pénzügyi bizottság megtárgyalt. Bogyó Viktor elnök urat illeti. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, pénzügyi bizottság tegnap ülésén tárgyalta a 25. évi költségvetés módosítását, és itt is egy rendelettervezet fekszik előttünk. A bizottság ezt is egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Köszönöm szépen. A rendelettervezethez van-e észrevétel vagy hozzászólás képviselőtársaim részéről? Nincs. Rendelettervezetről szavazzunk. Tíz egyhangú igennel a testület elfogadta. 5-ös napirend következik. Beszámoló Morvárosi Önkormányzat 2025. évi költségvetésének végrehajtásáról szóló javaslat, amelyet a Szociális Bizottság tárgyalt, úgyhogy kérem az érdekelteket bejelentkezni. Sábel Zsuzsanna, az Oktatási Bizottság részéről. Köszönöm a szót, polgármester úr. Az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság megtárgyalta az előterjesztést, és az abban foglaltakat 3 igen és 1 tartózkodom szavazattal fogadta el. Gintner András, a Szociális Bizottság véleményét. Köszönöm, polgármester úr, Szociális és Egészségügyi Bizottság a határozattervezetet és a rendelettervezetet is 3 igen szavazattal támogatta. Köszönöm szépen. Bogyó Viktor, a Pénzügyi Bizottság véleményét. Köszönöm a szót, polgármester. A pénzügyi bizottság is megtárgyalta az előterjesztést. A tegnapi nap folyamán még egy tervezetet láttunk csak a könyvvizsgálói véleményből. Most megjött, ez ki is lett osztva. Tehát mi a tervezetet azt láttuk, azt elfogadtuk. Egy határozattervezet és egy rendelettervezet fekszik előttünk, és a pénzügyi bizottság mindegyiket egyhangú 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Horváth Márk képviselő úr, a Településfejlesztési Bizottság véleményét. Köszönöm a szót, polgármester úr. Településfejlesztési Bizottság megtárgyalta, és azzal a módosítással javasolja elfogadni a bizottság 3 egyhangú szavazattal, hogy a jelentés alapján szükséges intézkedési terv meghatározott feladatokat,
2026. december 31-ig teljesülnek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Képviselőtársamat illeti a szó Brichter Józsefné képviselőasszony. Tessék? Persze. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Tegnapi napon bizottsági ülésen azt mondtam, hogy lehet, hogy inkább kimegyek a teremből ennek a napirendnek a tárgyalásakor. És ennek oka a következő, de nem mentem ki egyébként a teremből, mint látható. Ennek oka a következő. Nekem, mint képviselőnek kettős érzéseim vannak ezzel kapcsolatban, a zárszámadási rendelettel kapcsolatban. Azt gondolom, van egy szakmai vélemény a könyvvizsgáló részéről, amely korlátozást is tartalmaz. Jelentős és lényeges hibák nem kerültek javításra, nem kerülhettek, adott esetben időhiányában is javításra. Ugyanakkor nyilván van ennek egy emberi oldala is. Tudjuk, hogy a jelenlegi pénzügyi iroda, költségvetési és adóügyi iroda körülbelül 2 éve, ha jól emlékszem, végzi ezt a munkát. Végzi úgy ezt a munkát, hogy az előző irodavezető és a külső könyvelő számos olyan hibát, hiányosságot, nem létező adatállományt hagyott hátra, amelynek kijavítása, azt gondolom, aki ebben a szakmában dolgozik, az tudja, hogy sajnos nem megy egyik napról a másikra. Ennek ellenére az tény, hogy ez a beszámoló jelentős és lényeges hibás állításokat tartalmaz. Úgyhogy én ezt a beszámolót így ebben a formájában nem fogom elfogadni. Intézkedési terv szerintem talán tavaly is készült, mert ugye már tavaly feltárta a könyvvizsgáló ennek a hibának az előzményét. Van, ami javításra került, van, ami nem. Nyilván a jelenlegi dolgozóknak óriási munka a nem létező analitikus nyilvántartásokat létezővé tenni. Nem is tudom, hogy egyáltalán erre van-e mód és lehetőség, vagy pedig egyszerűen a valós vagyoni jövedelmi helyzetet kellene adott időpillanatban kimutatni az önkormányzatnál. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen. Jakab Géza képviselő úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester. Nálunk is tegnap a Településfejlesztési Bizottságban kerekedett egy elég hosszabb beszélgetés, talán mondhatom azt is, hogy még vita, ami talán még egy picit hevesebbre is sikerült, mint lehet, hogy kellett volna. Nem akarom az Évát megismételni, nekem csak annyi a kérdésem ezzel kapcsolatosan, hogy ugye az Éva is itt célzott itt ugye időkeretekre, hogy itt van olyan dolog, ami ugye most már ez a másodszor kapjuk ugye ezt a véleményt. Egy év alatt ezek nem készültek el, vagy valamilyen más formába léptek. Ugye most bejött még egy újabb feladat is, és ugye erre jött az, amit a Márk mondott, hogy itt december 31-ig itt az eszköznyilvántartásnak a megoldására, amiről ugye az Anita azt mondta, hogy igyekeznek ezt megoldani. Tehát én azt gondolom hogy a város másodszor ezt kapja véleménynek, én szerintem ez egy elég jelentős probléma. Tehát nem tudom, hogy nem akarom azt mondani, amit tegnap mondtam, aztán ott kijavítottak, hogy azért ez nem egy piacon lévő vállalkozás, de ugyan azt a példát hoztam, hogy ez egy piacon lévő vállalkozás lenne, ott azért ennek elég komoly következményei lennének. Szerintem itt is kellene, hogy legyen. Mert és ugye én ezt pont ezt feszegettem tegnap az ülésen, hogy amit már többször hallottatok tőlem, hogy úgy most az Anitáik azzal küzdködnek, amik régebben nem lettek normálisan megcsinálva, most egy picit koppintjuk a fejüket, hogy miért nem, és hogy valahogy szerintem a számonkérést egy picit úgy valahogy más dimenzióba kellene rakni, ebből is többek között tanulva szerintem. Tehát, hogy ezzel szerintem kellene foglalkozni mindenféleképpen, mert szerintem ez tök nem jó, hogy ezt kaptuk, vagy kapta a város a hivatal. Köszönöm szépen. Brichter Józsefné képviselőasszony. Szépen. Csak egy gondolat.
Elhangzott az előbb, hogy piacon lévő vállalkozáshoz ne hasonlítsuk. Így van, ne hasonlítsuk, mert piacon lévő vállalkozásnál az előző pénzügyi irodavezető egészen biztosan nem távozhatott volna munkajogi következmények nélkül. Köszönöm szépen, csak megjegyzés volt. Köszönöm szépen. A könyvvizsgálói vélemény tartalmazza, hogy az anyag rendelet alkotásra alkalmas, tehát nem pénzügyi hiányosságokról van szó, hogy könyveléstechnikai, adózási és egyéb kérdésekben vannak megállapítások, nyilván ezeket rendbe kell tenni. Pénzügyi vezető, bocsánat, Jakab Géza képviselő. Köszönöm szépen a szót még egyszer. Nyilván rendbe kell tenni, de szerintem azért ez ennél picit komolyabb. Tehát szerintem tételek, én azért azt gondolom. És akkor még annyi csak, hogy itt a számszaki dolgoknál itt is vitába keveredtünk, itt pedig itt a kamatoknak a beszedésénél jött az, hogy ugye van egy tervezetszám, ahhoz képest egy jelentősen kevesebb folyt be, amivel ugye az Anita azt mondta, hogy fog készíteni egy anyagot, hogy el fogja küldeni, hogy ez mi az oka, hanem én inkább csak az, hogy abból hova jutottunk el a vitába, hogy van-e annak bármilyen akadálya, hogy a hivatal és a tulajdonunkban lévő, tehát a hivatal, vagyis a város tulajdonában lévő cégeket bizonyos dolgokba összefésülni. Tehát gondolok egy ilyenre, hogy itt picit tegnap beszélgettünk itt a kamatoknak az összegéről, és akkor én azt felvetettem, hogyha a városnak van egy jó kamatozási lehetősége a folyószámláján, akkor ezeket miért nem próbáljuk meg tovább tolni a saját tulajdonú cégek felé. És akkor itt egy picit úgy elszaladtunk ezzel a gondolattal, és akkor ott a Dávid említette, hogy végül is van olyan dolog, ahol ez a közös dolog megvan a biztosításoknál, viszont én azt javasolnám, hogy itt azért nagyon szerteágazó lehetne ez a közös és a minél nagyobb csomagból származó előnyöknek a kihasználása, tehát itt akár lehet egy különböző szolgáltatók, tehát ezeket szerintem érdemes lenne megvizsgálni, és egy közös platformra behozni ezeket, mert egészen biztos, hogy ezekben van tartalék. Itt majd azért lehet látni itt a későbbiekben, hogy ugye most is belefutunk abba, hogy itt van olyan pénzeszközök, amik még mindig nincsenek lekötve itt cégeknél, és közben meg a városnál meg szinte lekötés nélkül 6,valahány% tud ketyegni. Tehát, hogyha ezt a lehetőséget megadnánk a cégeinknek, akkor ez nem lenne kérdés. És mindenki szépen beszedhetné azokat a kamatokat, amiket kell. És akkor mondom, itt tényleg a mobiltelefon szolgáltatóra elkezdve a nem tudom én bármilyen szolgáltatón keresztül. Tehát, hogy szerintem ezzel érdemes lenne foglalkozni. Köszönöm. Köszönöm. Pénzügyi vezetőasszonyt szeretném megkérdezni, hogy az elmúlt évi munka során meddig jutottunk el, és mi az, ami még feladat? Köszönöm a szót, polgármester úr. Ugye a mostani korlátozott vélemény azt tartalmazza, hogy a tavaly megállapított 6 milliárdos halasztott bevételen lévő összeget kellett volna ugye rendeznünk, illetve hát a 24 évről szóló zárszámadáshoz kapcsolódó korlátozott vélemény ezt tartalmazta. Ugye mi ezt elvégeztük, tehát a halasztott bevételek feloldását megtettük. Ebből most itt látszik, hogy 5 milliárd 310 millióról van kérdés a könyvvizsgálat részéről, tehát 720 pár ezer forint, 725 millió körül összeg az, amit ugye jogosnak ítélt a könyvvizsgálatát, annak a feloldása megtörtént, tehát itt is nem az volt, hogy nem történt meg a feloldás, hanem itt azzal van a könyvvizsgálatnak még gondja, hogy nem látják ezt alátámasztottnak, hogy valóban mindezt föl lehetett volna oldani. Köszönöm. Köszönöm szépen. Könyvvizsgáló asszony. Pontban van 6 korlátozásunk, ebből 2 új tétel van. Az első tétel az egy téves könyvelési hiba, ami a MÁK önkormányzati könyveinek a lezárása miatt már nem volt javítható, mert túllépte a visszanyithatósági határt, és ezt már azóta
a számvitel helyesbítette. Ez a mágkötvények vásárlásának a nyilvántartásból való helytelen számbavételéből adódik, és ez most nem szerepel az eszközeik között. A második csomagban ott annak a rendrakásnak a csomagja van, amivel azok az önkormányzat eszközanalitikájának a rendberakása történt, és ennek következtében 1 milliárdos pótlólagos eszközérték jelenik meg a beszámolóba. Itt ennek már a leltári alátámasztása a bruttó érték tekintetében és nettó értékben is a főkönyvi kimutatásokban megtörtént, de az analitikus alátámasztás tekintetében hiányosságok vannak, és így nem állapítható meg, hogy melyik évet érintik ezek a revíziók, és hogy emiatt nem kellett volna 3 oszlopos mérleget készíteni. Az utolsó hatókörkorlátozás pedig abból adódik, hogy nem volt analitikus nyilvántartás pályázatos támogatások időbeli elhatárolásához, és igazándiból nem lehetett átlátni, hogy mihez kapcsolódik ez az elhatárolás. Most így utólagosan is visszamenve egész 2017-ig a nyilvántartásokba úgy tűnik, és ezt kell utána járni, hogy ennek döntő hányada a piac pályázathoz kapcsolódik, ami több részből tevődik össze, és itt az a konfliktus keletkezett, hogy ezt a piac beruházást az önkormányzat úgy minősítette, hogy ez a vagyon olyan részét képezi, amely nem értékcsökkenthető, ebből kifolyólag ez addig, ameddig az önkormányzat tulajdonában marad, az itt elhatárolt összeg véleményünk szerint nem oldható fel, mert nem keletkezik utána értékcsökkenés, és a jogszabály szerint a támogatásokat mindaddig időbeli elhatárolásba kell tartani, amíg az értékcsökkenés vagy költség oldalról fel nem oldható. Ezt most még tisztázni kell, mert az analitikus nyilvántartásokból mi azt látjuk, hogy 2023-ban lett aktiválva ebből a pályázati csomagból 3,2 milliárdnyi eszköz, de ez sem világos, hogy ugye úgy látszik, hogy 2010-ben már kaptak pályázatos pénzeket, hogy milyen ütemben lehetett itt a felszabadítás, és hogy ez most szintén egy 3 oszlopos mérleg készítési kötelezettséget jelentett volna, ami elmaradó felszabadítás lett, illetve hát most ez egy önrevízió lesz, ha megállapítódik, hogy nem lehetett volna a piachoz kapcsolódó elhatárolást felszabadítani. Sajnos miután a határideig, és ugye nem kapunk előbb végleges információkat, míg a MÁK be nem fogadja az önkormányzat által teljesítendő adatszolgáltatást. Nagyon rövid idő állt nekünk is rendelkezésünkre, hogy ennek utána járjunk, és itt sem találtunk olyan kollégát, akinek emlékeiben még benne lett volna, hogy hol lehetne könnyebben kutakodni ezeknek az analitikáknak a pótlásáról. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy a konszolidált mérlegben az eszközforrások oldalán, mindkét oldalán van hiba, és nem látszódik a beszámolóból, hogy mennyi ebből az, ami múltbéli, és mennyi, ami ez évi, úgymond elszámolási különbözet. A bevételek és kiadásokban való tévedés az sokkal kisebb kockázat, hiszen itt annyira zárt körű a pénzeszközöknek a kezelése, egyrészt a MÁK-nál lévő bankszámlák tekintetében és a
Erste Banknál lévő számláik tekintetében is, hiszen ott nem egy emberre múlik az, hogy pénz kifizetésre kerül vagy nem kerül, és kötelezettségvállalás nélkül nem lehet pénzeszközt teljesítést, pénzbeli kifizetést eszközölni. Tehát itt e tekintetben úgy gondoljuk, hogy nem lehet a beszámolónak ezt a 3 igen sarkalatos kérdését ráhúzni arra, hogy a bevételek és kiadások elszámolásában is ilyen komoly hiányosságok lennének. Apróságok vannak, ez elsősorban a pénztári pénzkezelés tekintetében nem igazán látjuk nem volt alkalmunk rovancsot csinálni, és ezért ott nem látjuk azt, hogy néhány létesítménynél a tavalyi pénzkészlethez képest egy forint változás sem volt december 37-én, tehát feleslegesen tartózkodik ott pár százezer forint a pénztárakban, de ez csak apróság. Jakab Géza képviselő úr, kért szól. Köszönöm szépen a szót, nekem csak egy kérdésem lenne, mert tegnap ezt a Dávid feltette ezt a kérdést, csak akarnám, hogy ezt halljátok ti is, amit ő megkérdezett, hogy végülis ez egy vélemény. Hogy most én nem tudom, hát most sajton kívül szerintem itt a teremben talán az Éva, aki ezt biztosan sokkal jobban tudná mondani, de végülis ez egy vélemény. Tegnap az volt a Dávidnak a kérdése, hogy végül is ezt maga a hivatal ezt elfogadja ezt a véleményt, vagy nem fogadjátok el, mert szerintem ez is egy fontos kérdés, hogy ha nem fogadjuk el, akkor szerintem vitatkozzunk, tehát vagy vitatjuk egyáltalán ezt, tehát én ez a kérdésem, vagy elfogadjuk, hogy Köszönöm. Szóval tegyünk egy kicsit rendet, jó? Könyvvizsgálói vélemény, az nem vita kérdés, hogy elfogadjuk vagy nem fogadjuk, azt tudomásul lehet venni. Jó, tehát ezt a könyvvizsgáló véleményt, ezt ne akarjuk megkérdőjelezni, azt gondolom. Köszönjük a szó. Köszönöm szépen a szót. Igen, képviselőasszony elmondta, amit szerettem volna. Köszönöm. Köszönöm. Van-e további kérdés vagy észrevétel képviselőtársaink részéről? Tehát nyilván az, hogy a vezetőtársaim, hogyha figyelnek, akkor nyilván ennek a helyretételére záros határidőn belül rendet kell tenni. Tehát nem a finanszírozási és a pénzügytechnikai kérdésekről van szó, hanem egy olyan könyvelős technikai kérdésről, ahol meg kell, hogy mondjam, hogy én is a szakemberekre támaszkodom. Tehát egyértelmű, hogy ezzel az intézkedési tervvel ezeket a hibákat ki kell javítani. Köszönöm szépen, további észrevétel nincsen. Van egy határozat, jegyzőasszony, kér szót. Köszönöm szépen a szót. Még az elején a bizottsági véleményekhez kapcsolatban szeretném csak pontosítani, hogy a Településfejlesztési Bizottság nem fogadott el módosító indítványt, hiszen nem volt mihez, tehát az, amit elhangzott, az ugye rendelet szövegébe nem illeszthető be, tehát ez egy észrevétel volt csak. Köszönöm szépen. Csak a jegyzőkönyv kedvéért. Ja, igen. Módosító említeni. Köszönöm szépen. A döntéshozatal következik a határozattervezetről. Kilenc igen, 0 nem, 1 tartózkodás, és a rendelettervezetről szavazunk. Köszönöm. 8 igen, 1 nem és 1 tartózkodásra a rendelettervezetet elfogadta a testület. Köszönöm szépen. 6-os napirend következik. Javaslat. Morvárosi Önkormányzat 2026. évi költségvetéséről szóló 2/26. évi február 20-ai önkormányzati rendelet módosítására, amit a pénzügyi bizottság tárgyalt. Bogyó Viktor elnök urat hiteti. Köszönöm a szót, polgármester úr. A pénzbizottság szintén a tegnap ülésén tárgyalta az előterjesztést, és itt is egy rendelettervezet fekszik előttünk, amit 4 egyhangú igennel javaslunk elfogadni. Köszönöm.
Köszönöm szépen. Képviselőtársaimat illeti a szó. Hozzászólás nincsen, így a rendelettervezetről szavazzunk. Nyolc igen, 0 nem, 1 tartózkodással a testület elfogadta. Köszönöm szépen. 7-es napirend következik. Javaslat az önkormányzati szervezet és működési szabályzatáról szóló 5/2015. évi április 1-i önkormányzati rendelet módosítására, melyet pénzügyi bizottság megtárgyalt. Elnök urat illeti a szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. Pénzügyi bizottság a tegnapi soros ülésén tárgyalta ezt az előterjesztést is. SMS módosítás, itt is egy rendelettervezet fekszik előttünk, és ezt is 4 egyhangú igennel javasoljuk elfogadni. Köszönöm. Igen, ez a szervezet és működési szabályzat a képviselő testület az ellátandó önkormányzati feladatokra tekintettel, hogy a bizottsági kérdésekről tárgyaltunk 2 menetben, és az ott létrejött konszenzus alapján változnak. A településfejlesztési bizottság marad 5 fő, a pénzügyi bizottság kibővül 1 fővel 6 fő, az oktatási kulturális bizottság 5 fő, és a szociális és egészségügyi bizottság 5 főről 7 főre bővül. Ezt tartalmazza a rendelet tervezet. Van-e hozzászólás? Kovács István képviselő úr. Hát most már másfél éve vagyok ebbe a Szociális és Egészségügyi Bizottságba. Ugye eddig 5-en voltunk, az elmúlt másfél évben havonta általában 2-szer jöttünk össze, hogy megbeszéljük a dolgainkat. Ez alatt az időszak alatt soha egyetlen egyszer sem merült fel, hogy túl kevesen vagyunk a munka elvégzéséhez. Tehát, hogy nem volt szó arról, hogy ez az 5 fő az nem elég ennek a városnak a kiszolgálására ebben a kérdésben. Nekem még mielőtt folytatnám a hozzászólásomat, én szeretném megkérdezni, hogy ez összesen mennyi pluszköltséget jelent a városnak, hogyha kibővül ez a bizottság? Egy évre vetítve. Egy főt érint. Köszönöm szépen a szót. Benne van az előterjesztésben, hogy ugye a fél év az bruttó 600 000 forint, ugye egy nem képviselő bizottsági tag az, aki konkrétan költségnövekedést okoz havi bruttó 100 000 forint értékben. Köszönöm. Most a kérdés az, hogy van-e a városnak teljesen feleslegesen 1.200.000 forintja arra, hogy kifizessen egy olyan embert, akinek a munkájára nincsen szükség. És itt most szeretném kihangsúlyozni, itt most nem személyi kérdésről beszélek, hanem létszámkérdésről. Tehát én nem gondolom, hogy a Szociális és Egészségügyi Bizottságnak szüksége van bővítésre, viszont mivel a pénzügyi bizottságról semmit nem tudok, én azt szeretném kérdezni a pénzügyi bizottság elnökétől, hogy bennük felmerült-e már az, hogy bővíteni kell a pénzügyi bizottság személyi keretét, mert nem tudják ellátni a feladataikat. Hát a pénzügyi bizottság létszáma 1 fővel növekszik, csak belső képviselőtaggal. Nincs szó. Tehát én csak arra vagyok kíváncsi, hogy felmerült-e valaha az elmúlt másfél évben, hogy túl kevesen vannak a pénzügyi bizottságban, ami miatt nem tudják rendesen ellátni a feladataikat. Ez lenne a kérdésem. Nem merült fel a pénzügybizottságba egyáltalán, hogy nem tudnánk ellátni a feladatainkat. Én úgy gondolom, hogy minden képviselőtestületülésen ott van előttetek mindenki előtt a beszámoló, ugye az átruházott hatáskörbe hozott döntések, pont meg is lepődtem, hogy igazából az ülés előtt minket dicsértél meg ezzel a klímás történettel, hozzászólásoddal. Én úgy gondolom, hogy ez egy konszenzusnak az eredménye, ami most itt fekszik előttünk. Azért bővítettük a bizottságot, én az Évát sokszor hívtam pénzügyi bizottság ülésre is, ebben meg tudsz erősíteni, gondolom, hogy gyere el tanácskozási joggal. Most igazából az Éva nem tanácskozási joggal, hanem teljes jogú tagsággal fog részt venni a pénzügyi bizottsági üléseken. A növekmény az ugye egy képviselőt érint, egy külsőst, amiről beszéltünk. Ez egy konszenzusnak az eredmény, ami itt fekszik előttünk, én úgy gondolom, egy teljes konszenzusnak, tehát 2 körben is tárgyalt a testület, nem nyilvános testületülésen, egy ilyen informális testület, 2 informális testületülés volt összehívva,
Én úgy gondolom, hogy ez a rendelettervezet annak az eredménye. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kovács István képviselő úr. Akkor végül is elmondhatjuk, hogy 3 embernek szeretnénk, vagy nem is 3-nak, hanem többnek, vagy 4 embernek szeretnénk sokkal több munkát adni annak érdekében, hogy pontosan ugyanígy legyenek ellátva azok a feladatok, amíg eddig is ellettek. Tehát én azt gondolom, hogy ezek szerint sem a pénzügyi bizottság bővítésére, sem a Szociális és Egészségügyi Bizottság létszámának a bővítésére nincsen szükség, nincsen több emberre, főleg, hogyha belegondolunk abba, hogy az előbb is elhangzott, hogy az egyik ez a város pénztárából évente 1 200 000 forintot vesz ki, hozzáteszem teljesen feleslegesen. Tehát én azt gondolom, hogy amiről egyébként szó van, ugye én most nem voltam ott itt az előző ülésen, úgyhogy nem tudtam ezeket elmondani. Tehát én azt gondolom, hogy azokat a problémákat, ami miatt felmerült ez, és ami miatt ez megoldásként lett felkínálva, ezeket a problémákat személycserékkel is meg lehetne oldani, anélkül, hogy plusz munkába kerülne több embernek, vagy ha jól számoltam, 3 embernek kerülne több munkájába a munka elvégzése, illetve egy embernek lenne évi 1 200 000 fontos fizetése. És úgy, hogy erre igazából nincsen szükség. Tehát én azt gondolom, hogy ezt érdemes lenne átgondolni, hogy nem ez a megoldás, hanem hogyha azt szeretnénk elérni, ami miatt ez az egész kialakult, az simán személycserékkel meg lehet oldani, anélkül, hogy ez plusz munkába kerülne több személynek, illetve több mint 1 millió forintba a városnak. Ennyit szerettem volna csak ehhez hozzátenni. Köszönöm szépen. Elnök úr, te bejelentkezve vagy még? Igen, ugye 2 egyeztető tárgyalás volt, az volt a kérés, hogy a korábbi bizottsági összetételekben azok a szervezetek, amelyek nem voltak képviselve, akár szakértői szinten ez igény merült föl, és az egyeztetéseknek ez az eredménye. Van-e további hozzászólás? Nincsen. A rendelet Richter Józsefné képviselő. Polgármester, csak annyit tennék hozzá, hogy azért ez az informális ülés, azért emlékszünk rá mindannyian, elég vitás helyzeteket generált. Ugye a Kovács István akkor nem volt ott. Nyilván az ő véleményét én a magam részéről tiszteletben tartom, viszont most egy kicsit kisarkítottuk ezt az egészet személyi kérdés változásokra, de azt gondolom, hogy ebbe a rendelettervezetbe, és mivel azért elég sokan vagyunk ebbe a terembe, itt a hatáskörök is jelentősen átalakulnak. Ez legalább olyan fontos kérdés, mint a személyi kérdések, sőt számomra sokkal fontosabb kérdések. Köszönöm szépen. Igen, és ez is az egyeztetés eredményeként van itt az asztalunkon. Igen. További észrevételt nem látok, a rendelet tervezetről szavazzunk. Nyolc igen, 1 nem, 0 tartózkodással a testület a rendelet tervezetet elfogadta. Köszönöm szépen. 8-as napirend következik. Javaslat a településkép alakításáról és védelméről szóló 45/2017. Évi december 14-i önkormányzati rendelet módosítására, amit a Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Ugye ez több fordulóban a településkép védelmét szolgáló főépítési, szakmai egyéb véleményeket tartalmaz. Bizottsági véleményt kérek. Jó Viktor elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester. Igen, pénzügyi bizottság településén megtárgyalta az előterjesztést. Itt is egy rendelettervezet fekszik előttünk, és ezt is 4 egyhangú igennel javasoljuk elfogadni. Köszönöm. Horváth Márk képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, a Településfejlesztési Bizottságon már többször is volt erről szó, és 3 egyhangú igen szavazattal támogatta a rendelettervezetet. Köszönöm szépen. Azt kérem majd, hogy a közzétételnél ez egy elég részletes és lakosságot is érintő, remélhetőleg konszenzuson alapuló, a városképet javító szabályozások lépnek életbe, ami a rendezettséget
segíti. Köszönöm szépen. Van-e hozzászólás? Nincsen, a rendelettervezetről szavazzunk. 9 egyhangú igennel elfogadva, köszönöm szépen. 9-es napirend következik. Javaslat a városi piac területén létesített mélygarázsban történő parkolás rendjéről szóló 1/2024. év február 6-ai önkormányzati rendelet módosítása tárgyában. Itt szeretném megjegyezni, hogy Jakab Géza képviselő úrnak volt fejlesztést és kiterjesztést összefoglaló javaslata, amit én is az egyeztetéseken támogatónak tartok, és ezért nem egyéni indítványként került ide a napirendre, hanem a képviselők többsége egyetért ezzel a javaslattal. Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság tárgyalta. Bogyó Viktor elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, tegnapi soros ülésen tárgyalta a pénzbizottság az előterjesztést. A jelenleg bérbeadható 20 parkolóhely 10-zel növekedne, tehát 30 parkolóhelyet lehetne most már kibérelni a mélygarázsba. Jelenleg 6 hónapos bérleti időtartam volt megállapítva, ezt kiegészítenénk 3, illetve 12 hónapos bérleti időszak biztosításával is. Rendelettervezet fekszik előttünk itt is, és a bizottság ezt egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Horváth Márk képviselő úr, a szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, a Településfejlesztési Bizottság is megtárgyalta, 3 egyhangú szavazattal igennel támogatta. Köszönöm. Szépen, képviselőtársaimat illeti a szó. Bogyó Viktor képviselő úr, elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nekem csak az lenne a kérdésem, bár elfogadtuk tegnap a pénzügyi bizottság ülésén, utána beszélgettünk, hogy ugye van egy olyan része a rendelettervezetnek, hogy akik most bérlik a parkolóhelyeket, az a 20 bérlő, nekik lehetőséget biztosítanánk egy alkalommal a bérleti szerződés 6 hónappal történő meghosszabbítására. Tehát, hogy ezt nem lehetne 12 hónapra? Tehát most aki bérli, az egyszer meghosszabbíthatja 6 hónapra, és utána elvileg akkor nem. Mert ugye most lehetőséget biztosítunk 3, 6 és 12 hónapos bérletre. Tehát én azt javasolnám, hogy ezt a 6 hónapot ezt módosítsuk 12-re, tehát legyen lehetőség, hogyha akarja 1 évre kibérelni, akik már kezdettől bérlik a parkolóhelyet, ne gátoljuk őket, hogy csak fél évre béreljék. Vagy nem tudom, ennek mi az oka. Szerintem logikus lenne, hogy bérelhesse akár 12 hónapra is. Géza, te vagy a... Én is ezt javasoltam, csak a Laci mondta, hogy van rá igény. Tehát, hogy van olyan, aki csak rövidebb időt akar. Tehát, hogy van ilyen. Tehát most... Laci így kérte. Szerintem sem, tehát jó. Egy módosító javaslatom lenne, polgármester úr, hogyha lehetőség van. Köszönöm szépen. Ja. Köszönöm szépen a szót. Igen, a 2. paragrafus, ami ugye az 5-ös alcím 10. paragrafusának a módosításáról szól, tehát ennek a mondatnak a végén a 6 hónap helyébe akkor 12 hónap kerül. Köszönöm. Akkor ezt a módosító javaslatról szavazzunk. Egyhangú igennel elfogadva, és immár beillesztve a rendelettervezet egységes szerkezetébe kell róla döntenünk. Köszönöm, 10 egyhangú igennel elfogadta a testülete a javaslatot. 10-es napirend következik. Javaslat a MORE Kft. 2025. év üzleti évről szóló egyszerűsített éves beszámolója tárgyában, amelyet a pénzügyi bizottság tárgyalt. Jelen van a teremben Pallag Róbert ügyvezető és Vágóegyi László könyvvizsgáló úr. Bogyó Viktor elnök úr illeti a szó.
Köszönöm szépen a szót, polgármester. Igen, jönnek az önkormányzati cégek sorban, az első a Morhő Kft. A pénzügybizottság a tegnap ülésén tárgyalta a beszámolót. Itt egy határozattervezet fekszik előttünk, és ezt is a bizottság egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Képviselőtársaimot illeti a szó. Jelentkezés nincs, így a határozattervezetről szavazunk. Egyhangú igennel elfogadva. Köszönöm szépen. Következő napirendünk javaslat a Móri Szabadidőközpont Kft. 2025. évi üzleti évről szóló egyszerűsített éves beszámolójára. Ruf Linda ügyvezető asszony és itt van a körünkben. Bogyó Viktor elnök urat illeti a szó. Köszönöm a szót, polgármester. Igen, sorban a második a Móri Szabadidőközpont Kft. Tavalyi évi beszámolója. Pénzügybizottság ezt is megtárgyalta, és itt is a határozattervezetet 4 egyhangú igennel javasoljuk elfogadni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e észrevétel vagy hozzászólás? Jakab Géza képviselő úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester. Csak az lenne a kérdésem, hogy lehet az, hogy csak keresem, csak nem látom. Lehet az, hogy ekkora pénzkészletetek van? Hát itt nekem... Igen. Igen. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, december 31-én lehetséges, mert ugye ott évvégén lekérem még a támogatást, amire úgy érzem, hogy szükség van, és január-február hónapban nem kérünk támogatást az önkormányzattól, amíg nincs elfogadva ugye az önkormányzati költségvetés, és az február végére egyébként épp hogy 7-8 millió forint marad. Richter Józsefné képviselő. Köszönöm szépen a szót. Ehhez csak annyit fűznék hozzá, hogy valamikor réges-régen a gazdasági társaságainktól éppen ezért, hogy a pénzügyi helyzetüket folyamatosan nyomon tudjuk követni, havi likviditási tervet kértünk, mert abban látni igazán, nem pedig egy december 31-i vagy egy február 8-ai állam. De nem ezért kértem szót, hanem azért kértem szót, mert jeleztem előző képviselőtestületi ülésen, hogy ügyvezető igazgató asszony a felügyelő bizottság tagjának kérése ellenére, szóbeli és írásbeli kérése ellenére adatot, iratot nem bocsátott rendelkezésre. Akkor polgármester úr mondta is, hogy azonnal intézi. Azóta megkapta ezt a főkönyvi kivonatot gyakorlatilag a felügyelő bizottsági tag. Én szeretném felhívni a figyelmet a felügyelő bizottság jogaira, és ne korlátozzuk a felügyelő bizottság jogait, bármilyen adatot, iratot rendelkezésre kell bocsátani, és ez nem opció, nem lehetőség, hanem törvényi kötelezettség. Én erre szeretném felhívni a figyelmet. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ügyvezető asszony. Köszönöm a szót, igen, elnézést kértem, ez valóban az én hibám volt, hogy a Gábor felügyelőbizottsági tag későn kapott. Amikor polgármester úr felhívott, hogy képviselő asszony ezt jelezte, akkor azonnal elkértem a főkönyvelőnktől, és küldtem a Gábornak a főkönyvet. Köszönöm szépen. További észrevétel nincs, kérem szavazunk. Egyhang igennel elfogadta a testület a javaslatot. 12-es napirend következik. Javaslat a Mórvárosi Televízió Nonprofit Kft. 2025 évi üzleti évről szóló egyszerűsített éves beszámolója és közhasznossági jelentése tárgyában. Fenesi András ügyvezető urat köszöntöm, pénzügyi bizottság elnöke a szó. Köszönöm a szót, polgármester. Igen, sorban a harmadik önkormányzati cégünk. Ő van a terítéken, tavalyi évi beszámoló, itt is határozattervezet fekszik előttünk, és itt is a pénzügyi bizottság 4 egyhangú igennel javasolja a határozattervezet elfogadását. Köszönöm.
Köszönöm. Van-e hozzászólás? Nincsen. Kérem a határozattervezetről szavazzunk. Egyhangú igennel a testület a javaslatot elfogadta. Köszönöm szépen. 13-as napirend következik. Javaslat Marváros település terv 7-es számú módosításával összefüggő egyeztetési eljárásban beérkezett partnerségi, környezeti vizsgálati és véleményezési szakaszban adott vélemények elfogadása tárgyában, amelyet a Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Horváth Márk képviselő urat kérem, ismertesse a bizottság véleményét. Köszönöm a szót, polgármester úr. A Településfejlesztési Bizottság a határozattervezetet egyhangú 3 igen szavazattal támogatta. Köszönöm. Igen, ez egy konkrét javaslatcsomag, ami rengeteg vállalkozást, intézmény további beépítését és településképpel kapcsolatos rendelkezést tartalmaz. Van-e hozzászólás? Nincs, kérem, szavaz. Bocsánat, Richter Józsefnek kép. A szót, polgármester úr, csak egy kérdésem lenne. Ez mikor válik valóra? Mikor válik ez hatályossá, ami ebben az anyagban szerepel? Köszönöm szépen a szót. Ugye most ezután az állami főépítész mondja ki a végső véleményt, és utána kerülhet rendeletalkotásra, amit most Nóri nézek, hogy júniusban ez mehet? Jó, júniusban szeretnénk. Köszönöm szépen. Júniusról van szó, hogy a júniusi testületülésre véglegesíteni lehet. Köszönöm. A határozattervezetről szavazzunk. Egyhangú igennel elfogadva. 14-es napirend következik. Javaslat MOL település tervének 9 számú módosítás eljárásban új beépítésre szánt terület kijelölés tárgyában, szintén a Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Ez a Foster Electric Hungary beruházói kérelmére területbővítést tartalmaz. Képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. A Településfejlesztési Bizottság ezt is tárgyalta, ezt a határozattervezetet, és 3 egyhangú igennel támogattuk. Köszönöm szépen. Van-e hozzászólás? Schmidt Roland képviselő úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Én örülök neki, hogy egy multinacionális cég igyekszik fejleszteni és bővíteni a gyáregységét, és feltételezem, ez több dolgozó foglalkoztatásával is járhat majd, de azt is figyelembe kell vennünk, hogy itt az elmúlt időkben, nem tudom, hogy ez most lehet mondani, hogy csak szóbeszéd, de több probléma felvetődött a dolgozóknak az egészségügyi állapotáról és az ott lévő munkabiztonsággal kapcsolatban. Tudom, hogy ez nem tartozik szervesen ehhez a napirendi ponthoz, de szerintem ezt is figyelemmel kellene követnünk, hogy ott esetleg van-e olyan probléma, ami ilyen nézőpontban is megvilágítja ezt a bővítést. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e hozzászólás? Nincsen. A határozattervezetről szavazunk. Egyhangú igennel elfogadva. 15-ös napirend következik. Javaslat Molváros település terv 9 számú módosításával összefüggő egyeztetési eljárásban beérkezett partnerségi, környezeti vizsgálat és véleményezési szakaszban adott vélemények elfogadásáról, amit a Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Horváth Márk képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. A Településfejlesztési Bizottság a határozattervezetet 3 egyhangú igen szavazattal támogatta. Köszönöm szépen. Van-e képviselőtársaim részéről az előterjesztéssel kapcsolatban kérdés vagy észrevétel? Nincs. Kérem, szavazzunk.
10 egyhangú igennel a képviselőtestület a javaslatot elfogadta. 16-os napirend következik, 16-os napirend következik. Beszámoló a városban jelentkező 2025. évi gyermekvédelmi és gyermekjóléti feladatok ellátásáról szóló beszámoló. Szeretettel köszöntöm Kocsi Meleg Ilona Ágnes helyettesét, Nagy Georginát, aki a kérdésekre majd tud válaszolni. Ginner András elnök urat illeti a szó. Köszönöm, polgármester úr, a Szociális és Egészségügyi Bizottság 3 egyhangú igennel támogatta a beszámoló elfogadását. Van-e a kérdés vagy észrevétel az anyaggal kapcsolatosan? Nincs, döntéshozatal következik. Tíz egyhangú igennel elfogadta a javaslatot. Köszönöm szépen, és a munkatársaknak is légy szíves, add át köszönetünket. Tizenhetes napirend következik. Javaslat a 2026-2027-es nevelési évben indítható óvodai csoportok számának meghatározására, amelyet az Oktatási Bizottság tárgyalt. Ugye az előterjesztésben a beiratkozások alapján nem változnak a csoportszámok. Sáber Zsuzsanna. Polgármester úr, az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság az előterjesztést megtárgyalta, és az abban szereplő határozattervezetet 4 egyhangú igennel támogatta. Köszönöm. Szépen. Van-e észrevétel? Ebben a nevelési évben összesen 443 kisgyermek iratkozott be. Részenként a Pittypang óvodában 166, a Napsugár óvodában 133 és a Meseház óvoda bölcsőde múlt pedig 144 gyermek. Jakab Géza képviselő úr kér szó. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Egy picit érintett vagyok ebbe a témában, mert a feleségem az óvonő. És két ismerősömet megkérdeztem, akik elköltöztek Morról. Az egyik őjük Pusztavánba költözött, a másik pedig Sörédre, hogy az ő ismerősi körükben, környezetükben mennyi olyan Morról elköltözött család él, akinek gyereke is van. És én kaptam hát az egyik, mind a kettő ledöbbentő, az egyik az sokkal jobban, Pusztavánban 27 olyan kisgyerek lakik jelen pillanatban, akik Morról költöztek szülők Pusztavánban mondjuk az elmúlt 8-10 évben, 5-10 évben, és a másik az pedig Söréden, ott pedig 9. Úgyhogy én egy picit így, én örülök, hogy az óvodai csoportok nem csökkennek, vannak olyan óvodák, városok, ahol ugye ez nem elmondható, mert mindenhol ugye csökkennek a gyerekszámok. Előbb-utóbb én azt gondolom, talán lehet, hogy Mort is el fogja érni, már nem tudom, hogy mennyi 1 éves vagy 2 éves kisgyerek van jelen pillanatban a városban. Viszont egy picit úgy elkanyarodva, és ahogy nem 100%-osan ide passzoló téma, de szerintem erősen el kellene azon gondolkoznunk, hogy hosszú távon, ami a város jövője szempontjából szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy a fiataljainkat Moron tartani, kedvezményes telkeknek a kialakításával, hogy ne a környező településeken építkezzenek, a Fecskeház programnak az elindításával, hogy ne kelljen esetleg olyan környéki településre költözni, ahol ki tudják fizetni az albérletet. Tehát szerintem ez egy nagyon fontos dolog és feladatunk kell, hogy legyen, hogy a Fecskeház program ugye az benne is van a gazdasági tervben, az 5 éves megvalósulásában, és én bízom benne, hogy ebből a 600 millió forintból esetleg jut arra, hogy ezt a programot is el tudjuk indítani, mert azért a települések nagy része nem ilyen szerencsés, hogy nem csökkennek az óvodai helyek száma, ezáltal esetleg munkahelyek is veszélybe kerülnek. Tehát mindenféleképpen azt javaslom, hogy kezdjünk el a jövőnken egy picit hatékonyabban dolgozni, gondolkozni, hogy a fiatalok Moron képzeljék el a jövőjüket, és Moron gyarapodjanak a családok. Köszönöm. Köszönöm szépen. További hozzászólás. Czelesz Gábor alpolgármester úr kér szó.
Köszönöm szépen a szót. Szerintem mindegyikünknek az az érdeke, hogy a fiatal házasok itt telepedjenek le, és szerintem azt az ösztönzőt és azt a támogatást, amit önkormányzat részben meg tud tenni, szerintem azt mi megpróbáljuk adni. De azzal nem tudunk vetekedni akkor, amikor olyan támogatási rendszer van, amely mondjuk bennünket úgymond kizárt. Tehát akik kiköltöztek, az én tudomásom szerint, azok azért is kiköltöztek, mert más településnél olyan támogatási rendszert kaptak, amivel mi nem tudunk vetekedni. Tehát ha megnézzük azt, hogy a falusi programokban milyen támogatási rendszert kaptak az oda költözők, és szerintem ez volt az egyik olyan ok, amiért elköltöztek a családok. Én most is azt mondom, hogy mind szociális, mint egyéb olyan dologban annyi támogatást próbálunk adni a fiataljainknak gyermekszületések után, és most megint bővítettük tulajdonképpen a szociális rendeletünket, az, hogy az örökbefogadott gyerekek is kapjanak támogatást. Ami tőlünk telhető, azt megtesszük. Természetesen ezeket a programokat, amelyeket korábban részben azért mondtuk, Fecskeház, ezeket el kell azért indítani, de szerintem a fő motiváció azért a kiköltözött családoknak azért az volt, hogy olcsóbbak voltak a telkek, olcsóbbak voltak a házak, és olyan támogatási rendszer volt az állam részéről, amellyel mi teljes egészében nem tudunk vetekedni. Köszönöm szépen. Köszönöm. Jakab Géza képviselő úr. Köszönöm, nem akarok ennél a pontnál vitatkozni, de akivel én beszéltem, az pont azért költözött ki, mert 1,8 millió forintért vett akkor egy telket a Tölgyesben, amikor itt 14,5 millió volt a licit. Tehát, hogy azért, és azért az, hogy mi most mennyire adunk el egy telket, tehát az 1,8 és a 14 között van, tehát egy másodpercig nem gondolkoztak, hogy hova költöznek. Köszönöm szépen. Horváth Márk képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, Cász Gábor nagyjából elmondta, amit szerettem volna mondani. A másik, én azt gondolom, hogy nem telkek kialakításával kell foglalkozni, hanem társasházakat létesíteni, nem önkormányzati tőkéből. Úgy, ahogy ez megtörténik nem sokára a bányásztelepen is. Nagyon sokan költöznek el azért, mert nincs nagyon lakás, amit meg lehet venni, stb. Én efele szeretném elvinni a várost. Azért nincsen kivehető lakás, ugye? Már hülyeség. Jó van, Géza, köszönöm. Köszönöm a szót. Brichter Józsefné képviselő azt. A szót, polgármester úr, lehet, hogy több infót tudtam meg, mint amit szerettem volna. Én egy kicsit most kanyarodnék ide-vissza a napirendhez, ha lehetne. Arról van-e információnk, hogy az egyházi óvodába hány gyereket irattak? Mert ugye tudjuk, hogy az egyházi iskola meg az állami iskola finanszírozása egészen más. Na most a gyereklétszám vonatkozásában, ha már itt feszegetjük a városi gyereklétszám csökkenését, azért el ne felejtsük, hogy van itt egy működő egyházi óvoda is. Azt gondolom, hogy azért oda is bizony móri gyerekek járnak túlnyomó részt, de nyilván mindent meg kell tennünk annak érdekében. Valamikor egy 15 000-es kisváros volt, most ott tartunk, hogy 13 000, pár százan lakunk, de ez sajnos országos tendencia, tehát nem móra vetítendő ez a kérdés, de nyilván foglalkozni kell vele. Köszönöm szépen, de egyházi óvira, ha kaphatok választ, azt megköszönöm. Igen, a jegyzőasszonyt kérem, hogy erre válaszoljon. Jó. Köszönöm szépen a szót. Az egyházi óvodának 2 csoportra van férőhelye, és mivel ők ugye 2 éve indultak, harmadik év most jönnek fel még nagy csoportba a kicsik, tehát ők túl sok gyereket idén nem tudtak felvenni, mert nem volt még férőhelyük. Az egyházi óvodának a hatása az majd a jövőbe fog jobban érvényesülni. Köszönöm. Van-e további kérdés vagy észrevétel? Nincsen. A határozattervezetről szavazunk.
10 egyhangú igennel elfogadva. 18-as napirend következik. Javaslat a versenyképes járások program első üteméhez kapcsolódó közbeszerzési eljárás lezárására. A pénzügyi és településfejlesztési bizottság tárgyalta. Jó Viktor. Köszönöm a szót, polgármester úr. Pénzügyi bizottság megtárgyalta az előterjesztést, végére értünk, hála Istennek a VJP 1-nek, ugye ez a versenyképes járások program első része. Egy határozattervezet fekszik előttünk, ugye itt 3 részből áll, az egyes az Mór, 2-es Csákberény, a harmadik pedig Csókakő. A pénzügyi bizottság a határozattervezetet egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Már képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. A Településfejlesztési Bizottság a határozattervezetet egyhangú 3 igennel szavazattal támogatta. Szerintem is most már jó lesz, hogyha vége lesz, mert ugye itt a saját beruházások már rég kész lettek, ugye ehhez lett igazítva, a VJP 1-hez lettek igazítva, és ugye most elég furán néz ki, hogy megcsináltunk egy utcából egy 20 métert, és utána ugye a többi még félkész, de reméljük, hogy most már lezárul ez a VJP 1, meg lassan a 2 is. Köszönöm. Köszönöm szépen, van a hozzászólás. Nincs, határozathozatal következik, név szerinti szavazással. Fenyves Péter? Igen. Szavesz Gábor? Igen. Bugyó Viktor? Igen. Péter József? Igen. Inger András? Igen. Horváth Márk? Igen. Jakab Géza? Igen. Kovács István? Igen. Sáber Zsuzsanna? Igen. Igen. A testület a javaslatot elfogadta. 19-es napirend következik. Javaslat az önkormányzat tulajdonban álló gazdasági társaságok felügyelőbizottság tagjainak visszahívása és megválasztása tárgyában. Ugye ez is az előzőekben említett egyeztetésnek az eredménye. A pénzügyi bizottság tárgyalta, elnök urat illeti a szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igenis, ez is egy konszenzusnak a végeredmény az előttünk lévő napirend. Itt 8 darab határozattervezet fekszik előttünk, ezek a felügyelőbizottsági tagok visszahívása és az újak kinevezéséről szól. Mind a 8 határozattervezet a pénzügyi bizottság egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e hozzászólás? Nincsen, döntéshozatalok következnek az egyes számú határozattervezetről. Tíz egyhangú igennel elfogadva, 2-es számú határozattervezet. Tíz egyhangú igennel elfogadva, 3-as számú határozattervezet. Tíz egyhangú igennel elfogadva, 4-es számú határozattervezet. Tíz egyhangú igennel elfogadva, és ugye az új személyi struktúrának a döntéshozatalai következnek. 5-ös számú határozattervezet Kaiser Tibor személyében, Morhő Kft. 10 egyhangú igennel elfogadva, 6-os számú határozattervezet Kaiser István, a Holding Kft. Képviselője. 10 egyhangú igennel elfogadva, 7-es számú határozattervezet Vilmek Tibor, a Városi Televízió Non-Profit Kft. Felügyelőbizottságában. Tíz egyhangú igennel elfogadva, és a 8-as számú határozattervezet a Móri Városi Televízió Non-Profit Kft. Felügyelőbizottságban Takács Melinda személyében.
10 egyhangú igennel elfogadva. Köszönöm szépen. 20-as napirend következik. Javaslat a római 3-as számú felnőtt háziorvosi körzet működtetésére vonatkozó személyes közreműködési szerződés megkötése tárgyában, amelyet megtárgyalt a Szociális Bizottság. Gintner elnök úr, jel szó. Köszönöm, polgármester úr. A javaslatot a Szociális és Egészségügyi Bizottság 3 egyhangú igen szavazattal támogatta. Köszönöm. Van-e kérdés vagy észrevétel? Nincs, szavazzunk. Tíz egyhangú igennel elfogadva. 21-es napirend következik, amely egy beszámoló a Fehérvíz ZRT részére vagyonkezelésbe átadott ivóvízellátás biztosító víziközmű vagyontárgyak, Mór kistérségi vízművet illeti műszaki fejlesztési beruházási munkáiról, melyet a Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Ugyó Viktor elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, pénzbizottság megtárgyalta a beszámolót. Egy határozattervezet fekszik előttünk, és a bizottság ezt egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Településfejlesztési Bizottság véleménye, Horváth Márk képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Településfejlesztési Bizottság a határozattervezetet egyhangú 3 igen szavazattal támogatta. Köszönöm szépen. Van-e a képviselőtársaimnak kérdése, vagy hozzászólása? Itt települési bontásban jelentkeznek a víziközműállomány elmúlt évi növekedése, ami összesen Budaög, Bakoncsernyi, Mór, Csokakő, Balinka, Nagyvelek, Södét, Csákberény és Gán településeket érinti. Ez közel 76 millió forint értékű beruházásról szól. Szavazzunk! Tíz egyhangú igennel a testület a beszámolót elfogadta. 22-es napirend következik. Javaslat Mórvárosi Önkormányzat 2027 évre vonatkozó földgáz és villamos energia beszerzése tárgyában, melyet a Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság tárgyalt. Bogyó Viktor elnök úr, szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, pénzbizottság tárgyalta tegnap az előterjesztés, ami ugye most már szokásosnak mondható ebbe az időtájban. Ismét ezzel a Sourcing Hungary Kft-vel futottunk neki a beszerzésnek. 3 határozattervezet fekszik előttünk, és mind a 3-at a pénzbizottság egyhangúan 4 igennel javasolja elfogadni. Köszönöm. Köszönöm. Horváth Márk a Településfejlesztési Bizottság véleményét. Köszönöm a szót, polgármester úr. A Településfejlesztési Bizottság mind a 3 határozattervezetet 3 egyhangú igen szavazattal támogatta. Köszönöm szépen. Van-e észrevétel vagy kérdés? Döntéshozatalok következnek az egyes számú határozattervezetről. Tíz egyhangú igennel elfogadva. 2. számú határozattervezet. Tíz egyhangú igennel elfogadva, és a 3-as számú határozattervezetről szavazzunk. Tíz egyhangú igennel a testület elfogadta a beszerzésekre vonatkozó felhívást. Következő napirend a 23-as Mórvárosi Önkormányzat 2025 évi összesített közbeszerzési tervének a teljesítéséről szól, melyet a Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság is tárgyalt. Ugyó Viktor elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester. Pénzbizottság tegnapi soros ülésen tárgyalta az előterjesztést. Egy határozattervezet fekszik előttünk, és ezt egyhangú 4 igennel javasoljuk elfogadni. Köszönöm. Köszönöm. Településfejlesztési Bizottság véleményét. Köszönöm a szót, polgármester úr. Településfejlesztési Bizottság a határozattervezetet egyhangú 3 igen szavazattal támogatta. Köszönöm. Van-e kérdés vagy hozzászólás? Nincs. Bocsánat. A határozattervezetről szavazzunk.
10 egyhangú igennel elfogadva. 24-es napirend tájékoztató a polgármester 26 áprilisban igénybe vett szabadságáról. Bogyó Viktor elnök úr, a szó. Köszönöm a szót. Polgármester pénzügyi bizottság tegnap ülésén tárgyalta az előterjesztést, és vita nélkül egyhangú 4 igennel javasoljuk elfogadni a határozattervezetet. Köszönöm. Van-e hozzászólás? Nincs. Szavazzunk. Tíz egyhangú igennel elfogadva. 25-ös napirend következik. Polgármesteri tájékoztató. Van-e kérdés? Nincsen. Kérem, szavazzunk. Tíz egyhangú igennel a testület a javaslatot elfogadta. Kérdések következnek. Aki kérdést kíván föltenni, kérem jelezze. Jakab Géza képviselő úr. Szépen a szót, polgármester úr. 2 kérdésem lenne. Az egyik, ugye többször beszéltünk róla, és ugye szóba jött ennek a 600 millió forintnak ugye a felhasználás, és ugye az hogyan milyen ütemben történik. És akkor, hogyha most jól látom, akkor ugye a következő, vagy hát gondolom én, hogy a következő 2 lépés, ugye akkor az egyik az a Dobosi művelődési háznak a felújítása, a másik pedig ugye láttam, hogy akkor elkezdődik a Kreszparkban kialakítandó játszótérnek is ugye a tervezése, annak a pályáztatása. És csak az lenne a kérdésem, hogy nyilván akkor ez a következő 2 lépés, és akkor utána hogyan tovább. Tehát ugye itt az előbb megemlítettem ezt a Fecskeház programot, ami azt gondolom, hogy a város életében szerintem egy nagyon fontos dolog lehet. Eleve egy hiánypótlás van, a másik dolog pedig, hogy szerintem kifejezetten jó üzenete van a fiatalok irányába, hogy kaphatnak egy olyan segítséget a városuktól, ami tényleg jelentősen segít az életüknek az indulásában. Hogy ezzel esetleg foglalkozhatunk-e, vagy foglalkozunk-e, ez az egyik kérdésem. És a másik kérdésem pedig, hogy még a választások előtt beszéltünk arról, mert ugye javaslatot tettem a cégeink vezetőinek a prémium feladatoknak a megállapítására, és ugye esetleg ott egy számunkérési rendszernek az elindítására, és akkor ugye abban maradtunk, hogy térjünk rá vissza a választások után. Na most a választások után vagyunk, hogy van erre bármiféle hajlandóság, hogy összeállítani ezeknek a cégvezetőknek egy olyan ösztönző rendszert, ami talán még hatékonyabbá teheti a munkájukat. Tehát olyan feladatokat meghatározni nekik, amivel a saját cégük jobb lehet, a városi környezet jobb lehet, a szakmaiság jobb lehet ezekben az adott cégekben, tehát van erre valamilyen hajlandóság a részünkről. Richter Józsefné képviselőasszony. Szépen a szót, polgármester úr. Pályázattal kapcsolatos kérdésem lenne. Morváros önkormányzata 194 millió forintot nyert helyi humánfejlesztési támogatásra. Majd ehhez kapcsolódóan megtörtént egy közbeszerzési eljárás, amelyben az RC Prime Kft. Lett az egyedüli és a nyertes ajánlattevő. Folyik ennek a 3 éves programnak a megvalósítása, amelynek nagyon örülünk, hogyha új programok jelennek meg, új programelemek, annak már kevésbé, hogyha meglévő programelemeket felcímkézünk a pályázatra, lásd Vértes tábor futóverseny, de a kérdésem igazán a hétvégi FM partira vonatkozik jelen állás szerint, és aztán majd nyilván lesz sok-sok kérdésem, de most kizárólag erre a kérdésre szeretnék választ adni. FM Parti, ha jól emlékszem, 12 van megjelölve a pályázati anyagban. Köszönöm szépen jegyzőasszonynak és dr. Oros Józsefnek, hogy valamennyi dokumentumot a rendelkezésemre bocsátottak, és ha jól emlékszem, ez nem biztos ez a szám,
Egy darab FM partira 1,8 millió forint a támogatás, az elszámolandó támogatás összege. A kérdésem arra vonatkozik, örülünk neki, hogy nagy sikerű volt a rendezvény, örülünk neki, hogy volt diszkó, meg minden egyéb, kockás bár, vagy nem is tudom, milyen vendéglátó egységnek nevezzem, elnézést, ehhez én nem értek. A kérdésem az lenne, hogy területhasználati díjat fizetette erre a rendezvényre, a piac területére az RC Prime Kft. Vagy az ott megjelenő vendéglátó egységek. Igen, a kollégákat kérem, hogy tessék? Ja, a jegyzőasszony kért szót, bocsánat. Köszönöm szépen. Utána kell néznem, hogy ez a projektben pontosan hogyan volt, és írásban megválaszoljuk. Köszönöm. Én most nem tudom ezt lerögtönözni. Képviselőasszony. Örültem volna neki, hogyha az irodavezető, azt gondolom, hogy nem egy olyan kérdés, amelyre ne lehetne azonnal válaszolni, de természetesen tudomásul veszem a 15 napos válaszadást, viszont akkor tennék hozzá még egy kérdést. Bornap, gasztrosétány. Bornap, nagy sátor, hívjuk így. Vannak fiatalok, akik már több éve próbálkoznak megjelenni ezen a piacon. Az idei évben, ugye itt mindig az a mondás, hogy aki előbb beadja a közterület használatot. Az idei évben szóbeli tájékoztatást kértek, hogy van-e beadott közterület használat, mondták, hogy nincs, beadták a közterület használatú igényüket, közben kiderült, hogy hát mégiscsak van már beadott igény. A kérdés inkább számomra ott merül fel, hogy miért nem gondolkozzunk el azon, mert hogy erre azt gondolom, hogy van a vendéglátósok között igény, hogy ezt pályázatra írjuk ki, nem pedig sima közterület használatra. Nyilván ez képviselő testületi döntés és hatáskör. Én javasolnám, hogy ezt gondolja végig a képviselő testület. Köszönöm. Kovács István képviselő úr. Hát nekem két téma is van, amit úgy érzem, hogy most már szerintem lassan 2 éve tolunk magunk előtt, és nem látok semmilyen érdemi előrelépést. Az egyik a városban elhelyezett használaton kívüli autók, amelyek foglalják a parkolókat, a közterületet, illetve nem csak autók, hanem motorok is. És most már, jól emlékszem, ezt 2 évvel ezelőtt beszéltünk erről először, vagy 2,5 éve. Azt akarom kérdezni, hogy ebben az ügyben történt-e bármilyen előrelépés annak érdekében, hogy felszabadítsuk ezeket a parkolóhelyeket a város lakosainak az érdekében. Az elmúlt héten 8 ilyen felszólítást, ami hatósági jellegű felszólítás, mert rendszámmal is rendelkeznek ezek a járművek, fényképpel és adattal a felszólítások elmentek, és nyilván ennek a be nem tartása az következményekkel jár. Tehát először is a felszólítás megy, utána megtudjuk, hogy ki az üzemben tartó, legalább 8 ilyen gépjárműnek a kötelezvényét írtam alá. Igen, képviselő úr. A másik téma pedig a parkolás. Tavaly, ez már szerepelt a tavalyi terveink között is, hogy májusban fogunk ezzel foglalkozni, hogy a MOR belvárosában lévő parkolást egy kicsit helyre kellene tenni, mivel nagyon sokan használják ugye a parkolókat arra, hogy reggel leteszik az autót, aztán mikor majd mennek haza munkából, akkor majd beleülnek. Ebből adódóan a belvárosban lévő kereskedők hátrányba kerülnek másokkal szembe, hiszen többek között én is azért nem megyek el vásárolni sok esetben, mert a parkolás szinte megoldhatatlan a boltok környékén. Tehát az lenne a kérésem, hogy mikor kezdődik el az a munkafolyamat, amely lehetővé teszi azt, hogy a MOR belvárosában lévő parkolók helyzetét rendezzük. Kaptatok meghívást, meg felhívást, értesítést, ugye a városi mobilitási terv az elindult, és most a testületi ülés után egy rövid
szakmai beszámoló lesz, ami ezzel is foglalkozik, a városi mobilitási tervvel és a kerékpárhálózat fejlesztési tervén. Azt kérem, aki tud időt szánni rá, az maradjon itt, és beszámolunk a munkaállásáról. Igen, ki kíván még szólni? További kérdést nem látok. Köszönöm, a nyílt ülés napirendjét lezártuk. Zárt ülésre folytatjuk a munkát.